kép tetszik, és valami miatt mégis menüs világa az, ami valahogy egyből ott volt az, hogy na, van benne valami fájdalom, meg valami zűlöttség, meg dekadencia. Valahogy mindig olyan zenék, meg művészeti alkotások érintettek meg, amiben valahogy ott volt a fájdalom, az elmúlás, a halál szele, a tragikum. És ez nagyon gyakran összekapcsolódott a függőséget. Tehát, hogy ezeknek az embereknek, vagy a zenészeknek, vagy a festőknek, amiket úgy kedvenek, mondhatom, hogy a 80-90%-a az vagy függő volt, vagy valami egyéb ilyen mentális betegségben szenvedett, és ilyen nagyon ilyen terminálisak voltak úgy a megnyilatkozásaik. És az az érdekes, hogy mint függő, már több mint 18 éve tiszta vagyok, és mégis alapvetően még mindig ezek azok az érzések, vagy ezek azok a képek, meg hangulatok, meg zenék, amikre úgy rezonálok, ami úgy beült, hogy ez a bazd meg, hogy na, ez úgy igennek, hogy még a modernebb, az elektronikus, hogy mondjam, zenébe. És ott az előbb pont néztük, aztán az is nagyon tetszik, az a kitines kép, és akkor mondtad, hogy az a srác csinálta, aki a Taxidermia filmnek a... Meg a Taxidermiának a taxidermiait. Ezek... A Taxidermia zenéjét egy ilyen brazil zeneszerző DJ-t csinálta, aki például nekem többek között az egyik kedvencem, meg annak az egyik ilyen pont, tegnap is azt hallgattam a nem projektje, a Two Fingers, ami ilyen iszonyú mély gyomorba vágó ilyen basszus, de hogy ilyen iszonyú súlyos az. Hogy valahogy mindig ezek a dolgok érintenek meg.